induljunk el Romániába. Marosvásárhelyen lesz az európai turné második megállója. Nagyon furcsa, hogy magyarul beszélek bármilyen videóba, de ilyet is kell csinálni. Délután van, 4:30. Ez egy egynapos képzés lesz. Egy Look and Learn napot fogunk tartani, és Fehér Norbi megkérdezte, hogy esetleg előttem felléphetne, szóval úgy voltam vele, hogy persze értne, és így ez is egy kollaborációvá avanzsálódott. Másodjára megyek Marosvásárhelyre. Az első Look and Learn bemutatót elég jól sikerült, és nagyon bízom benne, hogy ez is elég jól fog sikerülni. Sold out ez is, ugyanúgy, ahogy Varsó volt. Nagyon sokat repülök, viszont ez az a repülőút az, ami mindig rövidebb, mint a otthonomból a reptérre vezető út hossza. Szóval az utazásomnak, hát szerintem akkor leszek a felénél, amikor végre meglátom a Budapest vége táblát, mert utána 25 perc lesz a repülési út, és az utazásom nagy részét itt a kocsiba fogom tölteni, és a repülőtérre fogok szépen arra szolgatni. Le is szálltunk a világ egyik legkisebb repterén. És kik vannak itt? Ebben nálatok miért van ilyen hideg? Szép vették. Istikém. Hideg van? Ez nem fog felnyílni, Norbi. Nincs. De kell hozzá az, amit elején. Hát nincs meg, mit tegyek be? Jöhetek tőlem 20 rendről, ha aztán nem lehet bemenni, mit csinálom? Szóval itt nem nyílik a sorompó, csak ha berakjátok azt a kis papírt. Nem, csak nincs. De az nincs. Ha meg kell várni, a bácsi, aki itt a sorompóért felelős, az felnyitja nekünk, és mehetünk szépen tovább. De most ilyen esetre miért nem gondoltak, hogy... Szóval péntek este nincs étterem. Semmilyen étterem nincsen. Sehol. Van lenni mégis. Mondtam, hogy van nyitva étterem. Van. Ez mindig van. Azt mondják, itt a legjobb a kaja. Értően meg ez a kar. Jó reggelt! Most vagyunk a 0. napon, ahol mindig a helyszín előkészítése, majd a modellek előkészítése lesz a program. Gyors elkészülés után elindulunk beszerezni a szükséges dolgokat holnapra. Ez lesz a mai nap. Nagyon gyorsan összeszedem magam, aztán mindjárt itt vannak értem Norbiék, és elindulunk felkészíteni az üzletet, illetve saját magunkat is a holnapi napra. Norbi, 11:30 van, miért hallgatunk emberevő technót? Ez burisztes. Ez friss? Nagyon friss. Ja, most fejtik, nem? Most, ez még a meleg.
Most itt el a pillanat, hogy magát a scriptet, amit mindig elő szoktam készíteni, átolvassam, illetve kiegészítsem, hogy a lehető legjobb legyen. Én úgy gondolom, hogy mint oktató nagyon-nagyon fontos az, hogy ha elmész oktatni valahová, akkor legyen egy kerete az egésznek, és tudd, hogy mit akarsz mondani, tudd, hogy mit akarsz átadni, és azt, amit átadsz, azt a lehető legrészletesebben, és a lehető legérthetőbben add át mindenkinek, ugyanis lesz olyan, aki 10 éve vág hajat, és lesz olyan, aki 1 éve vág hajat, viszont neked mindenkihez el kell tudnod juttatni azt az információt, amit te éppen csinálsz. És itt nem feltétlenül arra gondolok, hogy most a 3-as fejet használom, vagy most tompavágással vágok, vagy most pontvágással vágok, hanem nagyon fontos az, hogy elmondd, hogy miért csinálod. Ugyanis mindenki látja, hogy mit csinálsz, és egy oktatásban nem ez az elsődleges, hogy mit csinálsz, mert ez látható. Azt kell elmondanod, hogy miért csinálod azt. A miértek teszik az oktatást nagyon-nagyon értékessé és érdekessé. Hogy az, aki elmegy hozzád oktatásra, ő vissza akarja jönni hozzád. Ugyanis úgy kell gondolkodni, mint mikor vendégekkel dolgozunk. A vendég is akkor fog visszajönni, hogy a hajvágás, amit adsz neki, az hozzá illik. És hogyha nem maradsz érdekes a vendégednek, nem tudsz megújulni, és nem tudsz mindig újat mutatni a vendéged számára, akkor választani fog egy új borbét, aki viszont ezt mind tudja számára biztosítani. Egy oktatás is pontosan így működik. Muszáj, hogy érdekesek maradjunk, muszáj, hogy meg tudjunk újulni, és ezt így tudjuk fenntartani, hogy kellőképpen felkészülünk. El kell érned azt, hogy visszajöjjenek hozzád. Ezt pedig úgy nem lehet elérni, hogy csak oda megyek és levágok egy helyet és elmondom, hogy mit csinálok. Mert attól már nem lesz érdekes manapság semmi, ugyanis napjainkban, amikor nagyon-nagyon sok, nagyon-nagyon jó oktatófodrász van a világban, és az információáramlás az internetek, illetve a social media felületeknek köszönhetően nagyon-nagyon-nagyon gyors és egyszerű, muszáj valami pluszt adnunk, ami miatt minket választanak. Elindultunk a sóbánya felé. Istike, miért nem mentünk el a sóbányába? Lassan vezetett fejét. Ja. Szóval nem mentünk sóbányába. Itt vagyunk a Medvetónál. Jó reggelt! El is érkezett a nap. Ma fog az európai turné második megállója történni. Ha minden igaz, egy 40 percen belül el is fogjuk kezdeni. Véget is ért a nap. Elég fárasztó volt és hosszú, de annál jobban megérte. Az egyik srác például ma újságolta, hogy február óta, amikor itt voltam először, ugye, megemelte az árait, bővítette a szolgáltatását, illetve minden egyes szolgáltatására sokkal több időt szabott meg a foglalási rendszerben, és most építi az első saját szalonját, és szeretne építeni 2 éven belül még 2. Nagyon jó azt látni, hogy milyen szépen fejlődnek, és mennyire alázattal állnak ehhez hozzá, és mennyire akarják ezt. Holnap még egy one-on-one van Norbival, vele fogom tölteni a napot, levágunk együtt egy babafejet. Most viszont már nagyon késő van, nagyon korán keltünk, nagyon-nagyon-nagyon fárasztó volt a mai nap is, ideje eltennem magam, és holnap folytatjuk.
végeztünk, meg volt a Vanonban is, és nagyon jó azt látni, hogy a előző 8 napunk, amit együtt töltöttünk, az mennyire megváltoztatta azt, ahogy Norbi hozzááll a hajvágáshoz, ahogy felveszi a passzét, ahogy gondolkodik. És ezt szerintem a lehető legnehezebb megérteni, hogy mikor hajvágásról beszélünk, akkor nem 2 dimenzióban gondolkodunk, hanem 3-ban. Nagyon ügyesen abszolválta. Most pedig elmegyünk enni valamit, majd pedig este van itt egy pláza, ami amúgy meglepően nagy. Ott fogunk modellekre vadászni, és csinálni egy kis kreatív dolgot. No, innen egyedül folytatom a kirándulást. Sikerült modellt találnunk. Holnap fogjuk levágni a haját, ma pedig egyedül fogok bemenni a városba. Átrakták a repülőmet kedd estéről szerda estére, és így plusz egy napon van, amit szeretnék hasznosan eltölteni. Ha már itt vagyok, itt van az összes felszerelésem, fotózáshoz, videózáshoz, hajvágáshoz, mindenhez. Szóval bele fogunk vágni. Jó reggelt! Sikerült egy hatalmasat aludnom. Van egy kis office work-öm, amit itt reggeli elfogyasztása közben fogok elkészíteni. Utána pedig a tegnap szerzett modellt fogom levágni, és egy kreatív fotózásos, videózásos session fogok utána tartani. Ide is értem, itt vagyunk konkrétan az Istenháta mögött, de nagyon busy ez a szalon, és ez egy nagyon jó példája annak, hogy nagyon sokat számít a lokáció, nagyon sokat számít, hogy hova nyit szalont, viszont a marketing, illetve az, hogy a vendégek mennyire ragaszkodnak ahhoz, hogy hogyan vágod a hajukat és hogy szolgáltatsz nekik, az nagyon fontos. Mindenki lemondta a vendégét mostanra azért, mert szeretnék látni, hogy a modellemet hogyan és miként vágom le. Aki meg is jött. Modellezés is letudva, és nem csak a modellezés, ami ilyenkor feltölt meg maga a hajvágás, hanem a tudata annak, hogy sikerült egy napot hasznosan újra kihasználnom, és az utolsó nap az nem csak azzal telt, hogy összepakolok, elmegyek a reptérre, és akkor várom, hogy hazamenjek, hanem maradt plusz egy napom, amit hasznosan tudtam eltölteni, vágtam egy tök jó hajat, ebből is tartalom lett, ezzel is tudok inspirálni embereket, és még mindig van egy napom, amit pihenéssel tudok tölteni, tehát ha hazaérek, akkor nem leszek nagyon-nagyon fáradt, hanem épp ez az, hogy tudok töltődni. Nagyon-nagyon pozitív érzésekkel zártam ezt a napot. Nagyon köszönöm Alinnak, hogy megengedte, hogy nála levágjam ezt a modellt, illetve örülök, hogy velem tartottatok. A következő megálló az Avellino lesz Olaszországban, ahol az AGR Academy-n fogok oktatni, fellépni egy 2 napos kurzus keretein belül. Az már angolul lesz, mivel senki nem beszél magyarul, angolul fogok mindenkivel beszélni, ezáltal a videóban is angolul fogok beszélni. Ha van nálatok egy hatalmas bőröm, akkor így fel lehet rakni a lábatokat, és amúgy egy egészen kényelmes pozícióba tudjátok magatokat rakni. És ez már a magyar reptér. A második megállója is lezárult az európai turnémnak, viszont nem állom meg. Olaszország Avellino, majd Deep Trash, végül, de nem utolsó sorban Portugália,
majd Csehország, végül Róma, és Athénnal fogom zárni az európai turnét, illetve az idei szezont is. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Iratkozz fel, nyomd be a kis csengőt, lájkold a videót, és a többi, és a többi, és a többi. Jövök az újabb tartalmakkal. Sziasztok! Megjött a magunk.